Gyakori kérdés, hogy mely időszakokban lehet a legeredményesebben busázni. Most nem kérdés, hogy nyáron a meleg vízben legaktívabb ez a fajta hal, és ilyenkor, ha jókor jó helyen vagyunk, akár egy tucat planktonevőt is terítékre lehet hozni. Na de mi a helyzet ősszel és télen a hideg és a hűlő vízben? Nos, ebben a filmben erre próbálok meg magyarázatot adni, sőt, még egy olyan eszközt is bemutatok, amely hasznos lehet ennek a halnak a becserkészésében. Biztos vagyok abban, hogy nagyon sokan vannak, akik nálam jóval többet tudnak a busák élettanáról, vagy a vizek biológiájáról. Úgy állok most itt előttetek, mint egy átlaghorgász, aki szeretne ebben az időszakban is busákat fogni. Azonban az internet adta lehetőségeket kihasználva kicsit utána olvastam, hogy mi is történik a hideg vízben. És annak érdekében, hogy megtudjuk, hogy ilyenkor merrefelé kell keresni a busákat, először azt kell megtudni, hogy hol található a busa fő tápláléka, a plankton. Na de mi is az a plankton? Plankton a vízben élő parányi élőlények életközössége, ezek közt található növényi vagy állati, valamint egy vagy akár több sejtű szervezetek. Közös tulajdonságok ezeknek, hogy önálló mozgásra csak korlátozott mértékben vagy egyáltalán nem képesek, és vízben történő előfordulásuk csakis az áramlatok függvénye. Nos, ezek alkotják a busa főtáplálékát. Ezeknek az életközösségeknek az alapját az algák vagy más néven moszatok képezik, amelyek fotoautotróf életmódot folytatnak, tehát fényenergiát hasznosítanak. Éppen ezért a vízrétegek felsőbb rétegeit kedvelik, ahova ugye a nap besüt. Ezeknek az elsődleges fogyasztói a zooplanktonok, állati egysejtűek, rovarlárvák, kerekesférgek, valamint kisebb rákok, amelyek szintén fő táplálékot jelentenek a busák számára. A planktonok fő tartózkodási helye tehát a nyílt vizek, azon rétege, ahová a napfény a lehető legnagyobb mennyiségben képes behatolni. Ugye ez a vízfelszíni réteg, ahol a lehető legtöbb fény van a fotoszintézishez. Ahogy haladunk a rétegekben lejjebb, elérjük azt a szintet, ahol a fotoszintézis mértéke már nem haladja meg a biológiai oxidációét. Nyáron és ősszel, amikor a víz felszínét nagyon sok napsütés éri, a vízréteg felmelegszik, ezáltal a sűrűsége jóval kisebb lesz, mint az alatta lévő vízrétegeké, így aztán nem keveredik azokkal. Éppen ezért a vízrétegek felső rétege, ugye a levegő közelsége miatt oxigenált állapotban van, viszont az alatta lévő rétegek oxigénellátását az ott fotoszintetizáló szervezetek látják el. Ez azért fontos, mert ez ad magyarázatot arra, hogy nyáron, mikor kijövünk például ide a Pilismaróti öbölbe és ránézzünk a vízre, miért látjuk vastagon a víz felszín alatt a busákat. Egyrészt ott van ugye a legtöbb oxigén tartalma a víznek, másrészt közvetlenül alatta található az a réteg, ahol a fotoszintetizáló élőlények, a planktonok, valamint ugye ezekre a moszatokra vadászó zooplanktonok élnek, és azt szívogatja a busa. Innen tudjuk őket lecsalogatni esetleg fenékre, a folyamatos gombócolással, vagy tudjuk megfogni őket a vízfelszínen. Na de mi van, hogyha lehűl a víz? A busa fő táplálékát alkotó planktonok alapját ugye a zöld alga képezi. Ez tavasszal és nyáron leggyakoribb. Későbbiekben már a kék alga, míg még később, ilyenkor kora ősszel, késő ősszel, és főleg télen már a kovamoszat dominál. Ugye az egyértelmű, hogy a felszíni rétegek erős hűlése, valamint az egyre kevesebb fény miatt a busák tápláléka jelentősen csökken. Emiatt, valamint azért, mert ugye változó testhőmérsékletű állatokról beszélünk, és a víz már hűl, ezek a halak is egyre kisebb területeket járnak be táplálékszerző körútjuk során. Ilyenkor télen már inkább azokra a területekre összpontosul a jelenlétük, ahol valamiféle táplálékot azért még találnak. És ezt ilyenkor már legfőképpen az élőbevonat, vagyis a biotekton szolgáltatja. Na de mit is jelent ez a szó, mármint a biotekton? Ez nem más, mint a vízben, a vízfenéktől eltérő, szilárd felületeken megtelepedett életközösségek. Ezek kialakulhatnak kőszórásokon, betoncölöpökön, különböző építményeken, vagy hajóroncsok, illetve állóhajók felületén.
Azokon a területeken, ahol az élő bevonatot fény éri, elsődleges szervesanyagtermelés folyik. Tagjai a víz növényi tápanyagtartalmát építik be a testükbe, ilyenek a kovamoszatok vagy a fonalalgák. Ezeknek a telepeknek az állati élőlényei pedig elsősorban ezeket a növényi részeket fogyasztják, mint a fonalalga például, ezeket legelik, vagy pedig az odasodródó törmelékkel táplálkoznak. Ez a magyarázata annak, hogy ezeknek a hajóroncsoknak a közelében ebben az időszakban már sokkal könnyebben meg lehet találni a busákat, mint ezen az óriási vízterületen bárhol máshol. Ha-hó, remélem még nem aludtatok el a sok tudományos magyarázkodástól, de higgyétek el, ezek is fontos dolgok ahhoz, hogy megértsük a busáknak a viselkedését. És akkor itt jön a kérdés, hogy érdemes ebben az időszakban egyáltalán még busára horgászni? A válaszom egyértelműen igen. Egyrészt azért, mert én nagyon szeretek busára horgászni, és ebben az időszakban is szeretem ezt művelni. A másik pedig az, hogy a busahorgászat sikerét olyan kézközeli bizonyítékok alapozzák meg, amelyeket saját szememmel is láttam. Itt van például a tavaly télen a szlovákiai horgászbarátaink által fogott óriási busa, amelyet már majdnem karácsony környékén fogtak a Dunából, de például horgáztam én már itt februárban ebben az öbölben úgy, hogy pont a Halőr Zsiga bácsi fogott egy szép nagy busát, sőt, idén februárban már az előálló hajóknál próbáltam busára horgászni, azonban akkor még kiforratlan volt ez a technikám, nem is koronázta siker az igyekezetemet, viszont mellettem volt egy spori, aki keszegre horgászott finom szerelékkel, hosszú előkével. És képzeljétek el, neki a közel méteres, vagy lehet, hogy hosszabb is volt előkéjét, beülőben megette a busa. Majdnem sikeresen ki is fárasztotta, de hát pici volt a horog és merítés előtt elment a hal. Szóval ott van az a busa, meg lehet ezt fogni, csak megfelelő technika kell hozzá. És hogy mi is ez a technika? Nos, erről fog szólni ez a film, úgyhogy érdemes itt maradnotok a továbbiakban is. Az elmondottak alapján elég egyértelmű, hogy ebben az időszakban, késő ősszel, illetve télen nem célszerű a busát a vízfelszíni régióban keresni, tehát a vízfelszíni úszó nem jöhet számításba. Fenéken esetleg meg lehet fogni őket, de igazából annyira lehűl már a víz ilyenkor, és a busa annyira lelassul, hogy nem szívesen megy utána a gombócnak, és nagyon kevésszer lehet már ilyenkor fenékre lecsalogatni a busákat. Ilyenkor ott kell felkínálni a csalit abban a vízrétegben, ahol tartózkodna. Ekkor lehet nagy segítség a kezemben lévő eszköz, ami a haldorádó vízközti busázó úszó. Ránézésre, így ahogy most tartom, pontosan ugyanolyan, mint a haldorádó vízfelszíni busázó úszó. Nagy különbség azonban, hogy itt a kosár és a távtartó, valamint a horgok külön vannak magától az úszótesttől. Így aztán állítható az a vízmélység, ahol fel szeretnénk kínálni a csalit. Aki látta a vízfelszíni úszós bemutató filmet, az már tudja, hogy miből is áll egy ilyen eszköz, de azért gyorsan végigszaladok rajta. Van ugyebár maga a kosár, ez egy spirálkosár, azért spirálkosár, hogy sokáig benne maradjon az etetőanyag. Ennek a tetején van egy távtartó, amelynek a két végén egy-egy horog található, és ez fölött ebben az esetben, ugye a vízfelszíni úszónál ott egyből már az úszótest következik, így, ennél viszont egy forgó, amelybe bele kell kötni magát a főzsinort. A következő eleme ennek az úszónak maga az úszótest, ami ott ugye jelen pillanatban külön van a kosárrésztől. Ennek a sajátossága, hogy belső zsinórvezetésű, hogy bírja a nagy terhelést, valamint egy nagyon látványos úszóval, és egy ilyen szép nagy bóbitával van ellátva, hogy a kapás is látványos legyen. A működési elve teljesen ugyanolyan, mint a vízfelszíni úszónak, tehát a kosár az bemeríti az úszót egészen az antenna tövéig, vagy az antenna hegyéig, attól függ, hogy mekkora gombócot teszünk rá, és ahogy az oldódik ki, úgy vesszük majd észre ezt a két fehér sávot, és az jelzi azt,
hogy ideje újat dobni. Ami fontos, hogy itt ugye annak érdekében, hogy a csúszó-úszótest fönt megütközzön, kell felülre tenni egy ütközőt. Ilyen esetben ez egy szép nagy gyöngyütköző, és 2 ilyen gumiütközővel van ez fixálva. Hogyha olyan mély a víz, hogy be kell az ütközőt szednünk egészen a gyűrűk, illetve a gyűrű közé, illetve az orsóra, akkor lehet ezt célnaütközőből is kötni, de most az egyszerűség kedvéért ez a gumiütköző tökéletesen megteszi, mivel itt a vízmélység, ahol most horgászni fog, kb. 3 méteres. Ahogy a Haldorado vízfelszíni úszó bemutatójánál már elmondtam, ennél az úszónál is áll az, hogy csak kiváló minőségű alapanyagból készülhet el egy ilyen úszó, amelynek olyan hatalmas terhet kell kibírnia, mint egy menekülni próbáló busa. Éppen ezért az úszótest, ugyanúgy, mint az elődjénél, ez poliuretánból készült, nagyon nagy felhajtóerővel bír ez, és elbírja a nagyobb méretű gombócot is. A távtartó, valamint a kosár is rozsdamentes acélból készült annak érdekében, hogy hosszú ideig legyen ez az eszköz partner a busafogásban. A felszerelésén, a használatba vételén azért gyorsan végigfutnék, hát ha valakinek nem egyértelmű, hogy hogyan is kell ezt felszerelni végszerelékként. Az első, hogy fel kell húzni a zsinórra ezt a 2 darab gumiütközőt, amely felülről fogja majd megütköztetni az úszótestet. A következő, hogy ráhúzunk egy ilyen gumigyöngyöt, vagy bármilyen gyöngyöt a főzsinórra. Ez azért kell, mert az úszón lévő luk, ez elég tág, pontosan azért, hogy könnyen csúszson föl, és ez a pici gumiütköző átcsúszna rajta, ezért kell ez a nagyobb méretű gyöngy. Ha ez megvan, akkor jöhet az úszó teste, majd a főzsinór végébe bele kell kötni a kosarat a távtartókkal együtt, méghozzá úgy, hogy a távtartók lefelé nézzenek. Ezt azért mondom, mert alul is található egy ugyanilyen forgó, ebbe egy harmadik forgót lehet esetleg belekötni, de van ennek egy más funkciója is, azt majd a későbbiekben fogom megmutatni. Joggal merülhet fel a kérdés, hogy mi alapján határozzuk meg azt a vízmélységet, ahol mi szeretnénk felkínálni a gombócot, illetve a csalit. Nos, első, hogy meg kell mérni, milyen mély előttünk a víz, annak érdekében, hogy meg tudjuk határozni azt, hogy milyen magasságban lehet a félvíz, vagy milyen magasságban lehet mondjuk 1 méterrel a fenék feletti felkínálás. Ehhez először egy 60 g-os tányérolmot, vagy bármilyen formájú olmot kell beleakasztani a kosárnak az alsó forgószemébe, és ha ez megvan, akkor ugye vigyázni kell, hogy ne akadjon a horog a kezetekbe. Kicsire kell az eresztéket állítani, így, és akkor kicsi eresztékkel szépen le is húzza, úgyhogy ez alkalmas arra, hogy bemérjük vele a vízmélységet. Azt nagyjából tudom, hogy az előttem lévő vízterületen milyen mély a víz, olyan 3,5 méteresre mondta itt nekem Zsiga bácsi, a helyi halőr, úgyhogy a lényeg, hogy 3 méteres eresztéket állítok először, aztán megnézzük, hogy hogy viselkedik az úszó. Ugye, ha elmerül, az azt jelenti, hogy mélyebb annál a víz, hiszen az ólom lehúzza, ha pedig nagyon kijön az úszótest, akkor sekélyebb. Ugye ez egy 390-es bot, amire ezt felszereltem, úgyhogy van viszonyítási alapom, hogy mekkorát húzzak. Mondjuk ez a vízmélység ugye itt a Dunaöblökben azért jelentősen függ a Duna vízállásától, tehát lehet, hogy ez sekélyebb lesz, mint 3 méter, majd meglátjuk. Így kb. Szerintem ennyivel kezdek, hogyha lerakom a botot a földre, a nyelét, oda teszem mellé az olmot, és ott van fönt itt az ütköző, ez szerintem olyan 2,5 méter lehet. Kezdem ezzel, aztán meglátjuk. Dobok egyet, ameddig tudok. Ilyenkor vigyázni kell, hogy az ütköző ugye a gyűrűk közé ne menjen vissza, mert akkor elszakadhatunk dobás közben. Tehát hosszú zászlóval kell dobni, ugye hogyha 2,5-es most az ereszték, akkor 3 méteres zászlóval indítom el a dobást. Jó, nézzük. Hát az úszóm az szépen elmerült, úgyhogy ez azt jelenti, hogy mélyebb a víz, mint amit állítottam. Újra kezdem.
Szépen ide húzom magamhoz, az maradhat a vízbe a kosár és az úszó. Így. Még egy fél métert ráhúzok, és újra dobok. Ilyenkor már azért figyelni kell a dobásnál, mert nagyon hosszú az zászló, ne legyen mögöttünk semmi olyan, amiben beleakadhatunk. Nem kell megijedni, hogy a kosár teste és az úszótest külön válik dobásnál, ez teljesen normális. Aha, most már kijön az úszó, tehát most már túlhúztam, több eresztéket adtam neki, mint amilyen mély a víz. Visszaveszek 20 centit, és szerintem tökéletes lesz a dolog. Na gyere csak ide. Gyere, gyere, gyere. Oké. 20 centit lejjebb húztam. Újabb dobás. És ha jó lesz, már pedig szerintem jó lesz. Tökéletes. Még mindig egy kicsit túl van húzva, de nem baj, mert majd elmondom, hogy miért nem baj. Az a lényeg, hogyha megvan a vízmélység, azon a területen, ahol ugye pásztázzuk ezt, meg kell jelölni a zsinort annak érdekében, hogy lehetőleg ott horgásszunk azon a részen, amit feltérképeztünk vízmélység terén. Így. Oké. És akkor most kiveszem, és megmutatom a következő lépést. Na. Szóval, ha most leteszem megint ugyanúgy a botnyelét és a kosarat a földre, láthatjuk, hogy azért itt igen, egy olyan 3,5-es víz van, mert az ütközőt már nem érem el, egy 30 centire van a kezemtől. Na de mi értelme van annak, hogy megmérjük, milyen mélyen van a vízfeneke, hiszen nem ott fogok horgászni. Pontosan. Én úgy gondolom, hogy a busát ebben az időszakban, nem csak úgy gondolom, megmondom őszintén, hogy már próbálkoztam ezen a helyen, és azt tapasztaltam, hogy a busát itt a fenék fölött 1-1,5 méterrel érdemes ebben az időszakban keresni. Ahhoz, hogy a kosaram és a horgaim 1-1,5 méterrel legyenek a fenék fölött, ahhoz azt kell tennem, hogy az ütközőmet a mostani állapotához képest 1,5 méterrel lentebb húzom. Ez körülbelül, most nyilván ilyen centiket nem fog mérni, ez itt fog elhelyezkedni. Megfogom az ütközőt, és lehúzom, lehetőleg úgy, hogy ne törjem el a botot. Így, ez körülbelül 1,20 méter, 1,5 méter, így jó is. Hát még kicsit visszább húzom, megnézem megint, de lerakom. Ugye itt volt fönt, 30 centi, még egy kicsit húzok rajta. Így nagyjából körülbelül félvizen leszek már. Illetve, ha megnézem most ezt így, ugye ilyen mélyen lesz most a kosár, ahogy azt látható, ott a földön lóg. Itt az úszó, én vagyok közel 2 méter, tehát ez 2 méteres mélységbe fog a kosár lemenni, miközben 3,5-es vizet mértem, tehát tökéletes az a felkínás most, ahogy lesz, hiszen 1,5 méter lesz a fenéktől a kosaram. Így. Ugye a csali busázásnál mi is lehetne más, mint technoprofi. Csalinak nevezni is kicsit túlzás, mert hát a hal nem akarja ezt megenni, de reméljük, hogy bele fog akadni a szájába. Fontos, hogy mivel víz közt kínáljuk fel a csalit, ezért nem kell akkora golyót rátenni, vagy több golyót rátenni, hogy megemelje az előkét. Elég, ha kikönnyíti magát a horgot, és akkor, ha odaszív neki a busa, mármint az etetőanyaggombócnak, akkor a szájába akad a horog. Úgyhogy mind a kettő szép nagy horogra ilyen közepes méretű technopufit teszek. Nagyon fontos megemlíteni, hogy a horog és az előkék természetesen az úszónak a tartozékai, csak úgy, mint a vízfelszíni úszó esetében. A kosárban mi más is kerülhetne, mint a Big River busakaja. Annyit változtattam most rajta,
hogy megfogadva az ősi tippet, tejjel kevertem be ezt az etetőanyagot azért, hogy víz közt még tovább, még jobban felhőzzöm. Úgyhogy egy kis extrát beletettem most ebbe, és akkor a gombócot gyúrok, mint a vízfelszíni úszós módszernél már kitapasztaltam, hogy ez a poliuretán test elbírja. Hát ez nagyjából így ekkora lesz. Így jó erősen kell megnyomni a gombócot, maradjon benne sokáig, mert legalább szerintem egy 10 perces ütemet itt kell tartani. Óvatosan kell bánni a dolgokkal, nehogy a horog ezzel a kis rövid előkével a kezünkbe álljon. Annak érdekében, hogy ezek a horgok még véletlenül se akadjanak bele a szerelékbe, bár ez a távtartó azért elég jó gubancmentesít, a horgok hegyét finoman visszateszem ide a gombócba, de tényleg csak finoman, hogy nehogy a spirálkosárba beleakadjon, és akkor így néz ki ez a töltet, amit most be fogok vetni. És akkor így most látszik, hogy az úszótest egy picit még ki van, tehát nyugodtan tehettem volna még rá nagyobb gombócot, és akkor csak a bóbita látszódna ki, de ha kapás lesz, így is látványos lesz, úgy gondolom. Ugye a zsinór meg van jelölve, úgyhogy lehet ráetetni. A botot egyébként ugyanúgy le lehet rakni, mint fenekezős busázásnál. Azért van itt egyébként 2 bot nálam, hogyha szükséges, akkor a fenekezőssel is bedobok, meg hát ez egy jó, úgymond szonda, hogyha fenékre bedobunk, akkor fogunk-e vele halat. Úgyhogy majd mindjárt beélesítem a fenekezős cuccot is. Megtörtént az, amitől tartottam, és természetesen ez minden egyes horgászatnál előfordulhat, és elő is fordul, hogy feltámad picit a szembeszél, és az úszó így ebben a formában már nem stabil, nem áll meg, sodródik sajnos az áramlattal. Le kéne valahogy fenekezni. Van erre megoldás, ettől is nagy találmány ez az úszó. Megmutatom, hogy hogy kell ezt szépen lefenekelni. Ugye a fenék fölött most 1,20 cm vagy maximum 1,5 méterrel próbálkozok, úgy van beállítva az ereszték. Annak érdekében, hogy le tudjuk rögzíteni a fenékre ezt a cuccot, levágtam 20-as fonott zsinórból egy kb. 1,20-as darabot. Ennek az egyik felébe most belekötök egy olyan forgót, aminek karabiner van a végén. Ezt egyszerű klincs csomóval fogom most végrehajtani. Így a zsinórdarab másik végébe egy pontosan ugyanolyan karabineres forgó kerül, szintén klincs csomóval rögzítve. Ebbe a karabinerbe a vízmélységnél használt 60 g-os tányérolmot beleakasztom, így. A másik végét ennek a zsinórdarabnak pedig ugyanbe szintén egy ilyen karabiner van kötve. Ezt beleakasztom az úszó alján lévő forgószembe. Na de miért is történt mindez? Nagyon egyszerű. Ezt a végszereléket most így kell bedobni, hogy itt lóg rajta ez az ólom. Ez az úszónak a működését nem befolyásolja, hiszen az úszónak a teste ugyanúgy fel tud csúszni a főzsinóron. Annyi fog változni, hogy ez megakad a fenéken, megtartja a kosarat, hiába áramlik a víz, az úszó ugyanúgy felmegy, és ugyanúgy fogja nekünk jelezni a kapást. Mindössze annyi történt, hogy van rajta egy ilyen súly, ami nem engedi sodródni ebben a csekély áramlásban az úszónkat. A dobást ez picit megnehezíti, de mindjárt megtöltöm a kosat és megmutatom, hogy hogy kell ezt kivitelezni. Nagyon óvatosak legyetek tényleg, hogyha ezt a kosarat használjátok, mert tűhegyesek ezek a horgok. Így.
Ugye az előbb tapasztaltam, hogy lehet azért nagyobb gombócot is bele tömni. Ezt most nem fogom kisporolni a kaját. Így. Ugyanúgy vissza teszem a horgot egy picit, de tényleg csak egy picit, nem szabad nagyon, mert akkor még a végén beakad a bordába. Így. Na most én magas vagyok, tehát könnyen kivitelezem ezt a dobást, amikor ilyen hosszút kell dobni. Akinek ez nehezebben megy, nyugodtan tehet a felső ütköző helyett cérnaütközőt, és akkor az becsúszik a gyűrűk közé, és az azért jelentősen könnyíti a dobást. Nagyon fontos, hogy ezt egy szép, lassú, lendületes mozdulattal kell eldobni ezt a szerelvényt, ugyanis itt az ólom valószínűleg be fogja előzni a kosarunkat, és valószínűleg a kosár teste is fel fog csúszni, tehát mindegy 3 részre bontva fog ez vizet érni, de ez semmiképpen nem befolyásolja a működését, pontosan ugyanúgy fog a kosár a megfelelő pozícióba állni, mint az ólom nélkül. Most bedobok. Amikor látom, hogy az orsóról már pereg le a jelölés, akkor megfékezem picit, és ez oda ment, ahova kell. És ami nagyon parádés, hogy az ott, ahova bedobtam, az ott is marad, és megvárja a busát. A botot most leteszem, és rátetek, hogy gyűjjenek a halak. Gyúrok pár ilyen kétkezes gombócot, és ugye azért kellett a zsinór jelölés, hogy visszataláljak mindig oda, ahol vélhetően ezek a gombócok vizet érnek, és szétterülnek a vízoszlop teljes magasságában. Nem kell már annyit etetni, mint nyáron, de azért úgy gondolom, hogy 4-et most dobok rá kezdésnek. Azért ennél az úszós módszernél a kapáson le kell reagálni gyorsan. Érdekes módon nem elviszi az úszót, hanem hogy neki megy a kosárnak, hogy oda szív neki, megakad a horog, megemeli az egész kosat, menekülne föl, és kiugrik az úszó a vízből. Nagyon látványos a kapás. Ott van már a horgon a bushman. Azért a hideg víz már érződik, hogy nem vergődik annyira, nem akar kiugrani a vízből, ott van már. Fárasztás közben egyáltalán nem zavaró az alsó kis kolonc. Gyorsan megismerítem. Gyere csak ide! Hát igen, összecsúszott a technika egy kicsit, de a lényeg, hogy ott a szájába orrog. Jó. Oké, gyere csak ide! Ilyenkor óvatosan kell azért bánni vele. Ugye látni, hogy ott húzza a koloncot, ami lent tartotta a fenéken. De szép busa. Az itt van. Itt van lent. Természetesen beleakadt a merítőbe, de nem is baj az. Nézzétek csak. Itt. Ide akadt neki a horog. Igen, itt ez egy kicsit a fárasztás közben össze tekeredik, de hát ez legyen a legnagyobb gondunk ilyenkor. Az aztán beakadt. Nem kis horog, de nem szabad finomkodni. Az igen. Oké. Akkor azért óvatosan kell. Ha megugrik a hal, akkor okozhat csúnya balesetet, ha ez a nagy horog belefúródik az ember kezébe. De most ezt megpróbálom elkerülni. Látjátok, itt a szerelék. Gyorsan szétszedem, hogy nehogy még nagyobb gubanc legyen. Már szét is jött. Ennyi az egész. Így. Hamisítatlan pilismaróti busa.
késő ősszel. Mivel a busát visszaengedni tilos, ezért mehet haltartóba, aztán meg a konyhába. A busa horgászata meg annyi izgalmat és új kihívást tartogat még, de immár tudunk olyan felszerelést és végszerelékeket nyújtani, amelyekkel akár fenéken, akár víz közt, akár a víz felszínén lehetőség nyílik ezeknek a halaknak a megfogására. Nyilván ez nyáron egy eredményesebb, aktívabb technika, míg ilyenkor ősszel, télen egy picit nyugodtabb, kivárósabb módszer. Ennél a fajta horgászatnál a sikertitka az, hogy az adott horgászhelyünkön megtaláljuk-e azt a vízréteget, ahol a busák tartózkodnak. Ha már ide kerekedtem, akkor megjegyezném, hogy ma ugye nem túl sok kapás volt, ami volt, az a legtöbb beleúszás a fenekezőboton, miközben az úszóssal 2 busát is sikerült akasztanom, és érdekes módon mind a kettőt 1,20 méter vagy 1,5 méterre a fenék fölött. Próbáltam egyébként, megmutatom, ilyen hosszú eresztékkel, tehát a fenéktől ilyen mélységben is, tehát egészen fönt volt már a felső vízrétegekben, de érdekes módon kapást ott sem tudtam kicsikarni. Egyedül ez az 1,20-as, 1,50-es magasság volt az, ahol ezt a 2 halat tudtam fogni. De ami még érdekesebb, hogy a fenekezőbottal, ami volt kapás, az mind beleúszás volt. Úgyhogy ezek a halak általában ott vannak, hogyha jó helyen keressük őket nyilván, csak az a kérdés, hogy megtaláljuk-e a tartózkodási magasságukat. Ha ez megvan, akkor tuti, hogy egy jó peca kerekedik ki belőle. Ha tetszett a film, akkor lájkoljátok, ha pedig ez a módszer, akkor amint lehetőségetek lesz rá, próbáljátok ki. Sziasztok!